Együttemű traktorok, motorkerékpárok és a régmúlt idők jellegzetes autóinak sokasságát csodálhatták meg mindazok, akik kilátogattak a Zentai Központi Parkba. A veterán autókat felvonultató találkozóknak már sokadik alkalommal résztvevője az adai Csúszdi István 1975-ös évjáratú Lada autójával. Az oldtimer autóknak van egy érdekes varázsuk, hogy így mondjam, visszaidézik azt az időt, amikor még az emberek úgy gondolták, hogy ettől az autóktól jobbat nem lehet csinálni. Az idő előrehaladtával a korszerűsítődtek az autógyártás, és ebből adódóan ma már elektronikus műanyag autókat gyártanak. Németh József, a Zastava 750-esek, a fítyók szerelmese. A mostani eseményre is egy szemedgyönyörködtető darabbal érkezett. Ebből én megcsináltam 200 darabot, és az szana szét van, Románia, Magyarország, Beograd, Novi Sad. 3 nap alatt eladtam mindegyiket, amikor készek az autók. Ez a 850-est még olyan helyen találtam, ez gyári. Gyári minden rajta. Az Óbecse Törökbecse Oldtimer Klub már hagyományosan minden évben megszervezi idén nyitó találkozóját, amelynek idén Zenta adott otthont. A mostani eseményre közel 300-an érkeztek, 100 veterán járművet állítottak ki. A következő tervek május 28-án a tradicionális Becse-Törökbecse találkozó, összekötve Becse és Törökbecse, úgyhogy Milesevon kezdünk a Traktormúzeumba, Törökbecse központ, utána Becsén a sportközpont előtt lesz még tuning styling is, ami újdonság. Július 2-án adanapokon szervezzük az adai találkozót. Mindemellett az idén Nagy Kikindán is szerveznek majd veterán autók találkozóját, az évzárót pedig szeptember 10-én tartják egy mini parasztolimpiával egybekötve a már sokak számára jól ismert adahatári találkozó keretében.